Sándor Balázs az MKKP Ajka egyik passzivistája. Az európai parlamenti választások eredményeképpen úgy döntöttünk, hogy városunkban megrendezzük az első ajkai szarzene fesztivált, hiszen sem országosan, sem pedig a városban nem értük el a 127%-ot, így gondolom, hogy egy kicsit megbüntetjük az ajkai lakosokat, hogy ősszel tudják, hogy kire kell szavazni. Ennek az eredményeképpen vagyunk most itt, a Gondolmédezi Napfényparkban, Ajkán, a Városligetben. Van szép, hogy buliszekelünk, jön hozzánk két DJ, grillezünk, van lufing, ingyenségünk, van minden, ami az emberekkel tudunk járni, még úgy is, hogy nem értük el a kellő százalékot az eredményképpen. Hiszen nekem fogytam van a türelem. Gyere így színes, nyold meg az orromat. Ugye milyen sós ez a gondolat. Nehezítál, nyold meg a fülemet. Hiszen nekem fogytam van a türelem. Arra gondolok, amikor a vécén ülök, te kell ez csak meg egy kiló csülök. Figyelj rám, én tudom a tudkod, gyere át hozzám, ha éppen nem vagyok bunkó. És darálok egy pár olyan rímet neked, amiben még az a diendre is beleremeg. Cserébe pedig talál ki, hogy mire is vágyom én. Gyere így színes, nyold meg az orromat. Ugye milyen sós ez a gondolat. Már említett Gondolmédezi Napfényparkban, ahol jelenleg két napozóágy, ehhez hasonló napozóágy, egy asztal, és egy kettő asztal, egy szemetes, meg egy fotelfoglal helyet, és ezek alkotják jelenleg a teljes szabútól kínálatokat. Park története elég izgalmas, hiszen kezdődik az építés után két nap az ajkai önkormányzat elvitette őket egy külsős vállalkozóval, arra hivatkozva, hogy bocsak is tákolmányok, és hogy ott tele van pártokban, hogy mégiscsak mit keresett itt az ajkai városigetben. Egész hamar sikerült ők megállapodnunk, és végül egyesség jutottuk, hogy visszahozzuk őket, itt lehetnek, de pártlogó nélkül, és így most teljes alakos, tökéletes világ mindenki fején, úgyhogy most a városok élvezetik ezt a gyönyörű szép háttérrel rendelkező napfényparkot teljesen ingyenesen. Hiszen nekem fogytam van a türelem. És akkor most még a Volt Fesztivál emlékre, ugye azért bejárta az egész országot az a hír, hogy a kedves miniszterelnök urunk beszéde hallatszik nagyon kivetítés a nagy színpadon, úgyhogy most mi ezt kicsit szeretnénk átgondolni, és ezt mi is egy kicsit átadni ezt az életérzést. Olyan kormányt választhatunk magunknak, amely azonnali tárgyalásokat kezd az orosz csapatok kivonásának haladéktalan megkezdésére. Akkor köszönjük szépen a megjelenés mindenkinek, az első ajkai szarzene fesztivál ezennel véget ér. Külön köszönöm a fellépőknek, a DJ-knek, külön köszönöm a megjelenteknek, és hatalmas köszönet az MKKP Ajka passzivistáinak és a szervezésért. Külön hatalmas köszönet az Oktogon közösségnek, a buli szekérért, nélkületek nem jöhetett volna létre. És akkor már nagyon nincsen más, akkor a törvényi kötelességeknek eleget téve köszönjük szépen, a rendezvény hivatalosan is véget ért.